De ha megnézzük a gitárnak a belsejét, ugye ott is nem a fa tartja meg az egészet, hanem az ember által megalkotott technika, és a technikán belül, tehát a technika bekalkulálásával ott van a rezonancia, már pedig minden eszköznek, tárgynak megvan a maga rezonanciája, frekvenciája, távolsága, mindene megvan. Sanyi bácsi, mióta csinálsz gitárokat? Milyen indítatásból? Mesélj erről, az indulásról valamit nekünk. Hát mindig is szerettem volna, tehát mindig is bütyköltem, tehát mindig is dolgoztam, tehát már ipari iskolás koromban is már próbáltam gitárt csinálni. Természetesen minek az okából? Hát annak az okából, hogy nem úgy volt az, hogy elmegyek a boltba és veszek egy gitárt, hanem a szegénység, tehát nem volt rá az anyagi körülmény, meg hogy én vegyek a fafurújára, arra azt is apám vette, a tangóharmonikát apám vette, és bejött ugye a divatba a gitár, és akkor megcsináltam egyet, hát természetesen az csak hasonlítottak, tehát úgy nézett ki, mint egy gitár, de az nem volt olyan. És hogyha jól vettem ki az előbb a szavaidból, ott a másik helyiségben neked zenei képzettséged is van, ugye? Vagy ezek ilyen iskolai? Úgy regiszter, tehát úgy, mint regiszter 1 vizsgám van. Nem vizsgázhattam le szakmai szempontból, mert szerettem volna, csak betöltöttem a 35 évet, és a 36-ba voltam, amikor én szerettem volna úgymond szakmailag vizsgát tenni a szólógitáron. Nem tehettem meg, mert az életkorom, tehát a törvény az megakadályozta. Annak idején, amikor egyszer voltam itt nálad körülbelül egy évvel, egy kicsit régebben, meséltél nekem az első gitárodról, amit még... Hát az első gitáromat az ipari tanulókoromban készítettem. Aha. De hát az nem igazán sikerült. Az úgy nézett ki, csak hát a gitár az nem kívülről néz ki jól, illetve kívülről néz ki jól, hanem az hogy kell megépíteni, az belülről dől el. Aha. Az mindenképpen belülről dől el. És hogy nézett ki ez a gitár, mit tudott? Emlékszel még rá? Igen, emlékszem rá, nem tudott az semmi különöset. Semmi különöset. De például elektronikája, vagy a kulcs, nyak, meg... Tehát, hát amit a kereskedelemben lehetett kapni. Akkori kommunizmusi kereskedelem. Tehát már akkor is úgy készítette ezeket a dolgokat, hogy kifigyelted, hogy mit, hogy illik. Igen, hát nyilván ránézésre, hát akkor még annyira nem volt ember közelben a gitár, hogy oda megyek a boltba, és van 30 darab, és egyet megfoghatok, tudod. Nem úgy volt. Hanem az úgy volt, hogy láttam, hogy azért játszik a színpadon messziről, meg a televízióba, meg így láttam, tehát amit a televízióban láttam. Mit szeretsz jobban csinálni, szóló vagy basszusgitárt? Illetve meg tudod ezt válaszolni? Mindegyik ég és föld, más és más. Mindegyik külön nagy izgalom elkészíteni. Mert mindegyiknek külön hangvilága van. És maga a hangvilág az a nagyon fontos, tudod, a szép hangok. Azok, amik érintik a spiritualitást. Akár a szólógitárba, akár a basszusgitárba. És most a basszusgitárba itt a jazz bass tudom igazából megjeleníteni. Azért kérdeztem én, mert igazából a neten is fölelhetőek hangszereid. Tehát amikor az ember rákeresi KSP gitárok, vagy KSP gitársz, vagy valami ilyesmi címszóval, akkor ott kiad képtalálatokat is. Sőt, én már láttam ilyen netes kereskedő oldalakon is, nem hivatalos, hanem ilyen eBay, meg ezek a... Előfordul. És basszusgitárból láttam igazából különleges dolgaidat. Tehát az ilyen nagyon sok húros, meg tremolós, meg... Ezért kérdeztem most erre konkrétan. Igen. Tehát van 5 húros tremolós basszusom, az, ha minden igaz, Angliában van. Mert egy pesti srác kinnél Angliába, és egyik legszebb sztori, amit ez mesélt, hogy találkoztam egy magyar sráccal, és beszélgettünk, és megkérdeztem, hogy milyen gitárom van. Azt mondja, KSP. Azt mondja, nekem. Másik azt mondja, nekem is.
Arról mesél nekem, légy olyan kedves Sanyi bácsi, hogy amikor valaki idejön hozzád, Igen? hogy ő szeretne egy hangszert, akkor hogyan zajlik egy elbeszélgetés arról, hogy ez a hangszer majd hogy fog elkészülni? Meghallgatom, hogy mit szeretne. És akkor, mikor meghallgatom, mit szeretne, és akkor vannak szakmai feltételei a gitárnak. És azokat el kell fogadnia, mert akkor nem lesz jó. Tehát ez egy rendkívül finom, azt te nem, hiába forgatod, nem látod. Mert nem, na, és itt jön most a látás meg az agy. Ugye? Tehát amit nem tud az agyad, azt nem láthatod. Érted? Tehát amit nem tud az agyad, azt nem láthatod, de ha tudja az agyad, hogy mit kell nézni, mit kell figyelni, mit kell látni, akkor látni fogja a szemed. Hiszen az agyad a szemeddel lát. Ezt is írd bele. Hogy az agyad a szemeddel lát. Akkor, hogyha jól sejtem, biztos voltak olyan kérések is, amire azt mondtad, hogy ezt nem persze, hogyne. Hát már eleve, hogyne. Azt mondtam, hogy ez így nem lehet, tehát ez így nem jó. Tehát nekem az fontos, hogy megbeszéljen vele, mert már bocs. Tehát, hogy ha ő nem olyan tudatlan lenne, mint én, hanem sokkal többet tudna, akkor nem jönne hozzám gitárt csináltatni. De egyébként is kutatva, meg figyelve a nagyokét, fölfedeztem nagyon sok pillanatok alatt, elég hamar fölfedeztem. Csak nem állnak bizonyos dolgok a rendelkezésemre. Meg még vannak ilyen nagyon, nagyon kifinomult, de viszont azokra meg már nem vagyok kíváncsi, mert már nem akarok steril hangot készíteni. Érted? Ez alatt mit értesz pontosan? Hát az, amikor sterilen szól egy kiművelt gitár, érted? Minden olyan csodál, minden precíz rajta, minden kurva jól szól, csak a kutyát nem érdekli. Tehát, ha jól veszem ki a szavaidból, azt szeretnéd mondani, hogy létezik a speciális KSP hangzás? Te hozzáteszel valamit? Igen, aha. Mindenképpen. Tehát a dinamikát. Tehát ezt hozzáteszem. Ha szelíden pengeted, szelíden szól, de oda koppintasz neki, akkor visszapofázik. Érted? Igen. Ez, amit hiányoltam. Tehát vannak olyan gitárok, gyári gitárok, amikor kínáltam a színpadon, és akkor pengettem a gitáromat, játszottam a színpadon, és akkor oda koppintottam neki, akkor leült a hang. KSP-nél ilyen nincs. Oda baszok neki, és akkor dörren. Érted? És sokan nem is szeretik pont ezért a KSP-t, mert ha elakad a pengető a húrban, akkor azt ki fog ordítani. Mert ha nagyon... Nem, tehát a pengetőt azt mindig uralni kell.